Sziasztok, Bence Balázs vagyok, és a mostani videóban a szárnyaló, mit szárnyaló, robbanó technológiai részvényekről fogunk beszélni. Megbeszéljük, hogy mit tegyen ez a kisbefektető, aki úgy érzi, hogy kimaradt ebből a repülésből, valamint átbeszéljük a Teslát is, hogy drága a részvény, illetve mennyire drága, és elmondom, hogy így a technológiai részvények közül melyek azok, amelyeket nagyon nem szeretek, és melyek azok, amelyek közelebb állnak a szívemhez. Szóval, ha kíváncsi vagy a részletekre, akkor tartsál velem. Ami ezt a technológiai dolgot illeti, és a fejlődést, megmondom őszintén, hogy amióta az a hátsó on-air lámpa megérkezett Kínából, nézd, távirányítós, hát azóta már pontosan tudom, hogy csak ugyan Kína hamarosan át fogja venni a világvezető gazdasági nagyhatalom szerepét. No, de térjünk vissza a tőzsdén jegyzett technológiai részvényekhez, ez az on-air lámpa még nem jegyzett a tőzsdén tudtommal. Ugye azt, hogy írtudatosan sokat mentek a világ tőzsdei, ezt mindenki tudja, ez ilyen unalomig ismételt dolog, és hát ennek kapcsán nagyon sokan várnak ilyen gigászi összeomlást. De ne felejtsétek a legendás alapkezelőnek, Peter Lynchnek a szavait, aki szerint sokkal többet buknak a befektetők azon, hogy az összeomlást várják, semmint amit ténylegesen buknak akkor, amikor összeomlás jön. Ugye ennek az a lényege, hogy az oké, hogy óvatos vagy, de azért legyen merszed lépni, hogyha kell. A világ vezető piacai, tőzsdéi, ahogy én nézegetem a grafikonokat, emelkedő trendben vannak, ez így azt jelenti, hogy összességében a vételnek áll a zászló, és hogyha végre jön egy csökkenő hullám, egy korrekciós hullám, akkor ebbe nem a világ végét kell látni, hanem sokkal inkább a vételi lehetőséget. Ugye ezen a csatornán már egy tucatszor beszéltünk arról, hogy a nullához közeli kamatszint, állampapír kamatszint, a jegybankok pénznyomtatása, valamint az inflációs félelmek, azok összességében a tőzsde irányába terelik a pénzt, valamint az ingatlanpiacra, valamint az aranyhoz is. Ugye ez az oka részben a tőzsde emelkedésnek, valamint ezzel magyarázható az, hogy az Istennek nem akarunk esni, mert amikor van egy kis esés, akkor ebből megveszik ezt a befektetők. No, de nézzük először azokat a részvényeket, amelyeket én kerülöm a lista, különben nagyon hosszú, erről különben, hogy én konkrétan mit szeretek, mit veszek magamnak, mit nem szeretek, mit adok el esetleg, erről a Patreon oldalon szoktam értekezni, link a videó alatti leírásba. Szóval így összességében az írtózatosan menő dolgoktól én egy kicsit óckodok, és hát ilyen most a Tesla is. A részvény szárnyalása kiölte a fanyalgókat, a világ végét, összeomlást várókat, ami azért engem egy kicsit megijeszt. 32 elemző átlagosan $300 várja a részvényt egy éven belül, most amikor ezt a videót fölveszem, akkor $440 az árfolyama. Korábban ugye a részvény negyedelést is figyelembe véve záporoztak ezek a $20-30-40 célárak, ami különböző, hogy egy ilyen klasszik autógyártó cégként kezeled a Teslát, akkor így teljesen reálisak. De most a vételi eladási ajánlásokat, hogyha nézed, akkor ezek így fej-fej mellett haladnak, ami a Tesla esetében extrém optimizmus jelöl, ami számomra leginkább kontraindikátor. De a Tesla messze több, mint egy autógyártó, ugye forradalmasítja az energiatárolást, szélesen nyitva ezzel a kaput a mindenféle megújuló energiaforrások előtt. Valamint hát az önvezetés egyik úttörője a cég, és amennyiben Elon Musk számításai valóra válnak, akkor a belátható jövőben az embereknek nem lesz autójuk, hanem önvezető közösségi autók futkosnak majd az utakon, persze, hogyha valakinek nagyon kell saját autó, akkor a Teslától azt is megveheti. Oké, ez nagyon szép sztori, és könnyen el lehet tenni a befektetőknek, de egy cégnek az árfolyamát lényegében kettő dolog befolyásolja. Az egyik az, hogy mekkorák a marzsai, vagyis mennyi pénzt csinál egységnyi adott terméken. Másik pedig az, hogy mekkorák a növekedési kilátásai, vagyis milyen növekedés prognosztizálnak, látnak előre a piaci szereplők. Az $1 millió kérdés ugye a Tesla esetében az, hogy ezeken a területeken tud-e akkorát gurítani a Tesla, ami indokolja a mostani árfolyamot, sőt esetleg a további árfolyamemelkedést. Annak érdekében, hogy megkapjuk a választ, összeraktam egy lényegesen leegyszerűsített modellt, és a mostani árfolyamot akartam kihozni a jövőbeni növekedésekkel, úgyhogy némi realitása is legyen azért a dolognak. Kb. Így dolgozik különben egy befektetési bank elemzője is, mert ugye amennyiben mondjuk a Teslának a kötvény kibocsátását intézték, akkor ott a legrosszabb esetben mondjuk tartás, vagy sokkal inkább vétel lehet az ajánlás sem, mint egy eladás. Szóval ugye a Teslának van egy autógyártás, egy energia és egy egyéb szolgáltatások üzletága, és utóbbi kettőben erős növekedéssel számoltam 10 éven keresztül 20%, hát hogyha nagyot akar a cég dobbantani, akkor itt is jelentősen kell nőni. Az autógyártásban csak idézőjelben 16%-os növekedéssel számoltam, és így is az jön ki, hogy 2030-ra már vagy 3 millió autót kell adni a Teslának. Nem lehetetlen, de azért ez még Elon Musknak is kemény kihívás.
az autókon, a profitot, azt a mostani szinten hagytam, mondván, hogy ugyanúgy a gyártást azt hatékonyabbá fogják tenni, meg csökken az akuknak az ára, de közben a konkurensek azok feljönnek, és ott fognak lihegni a nyakukba. Ugye pár éve emlékszünk, így folyamatosan jöttek ki tervezőasztalon a Tesla verők, hát most már úgy ténylegesen jönnek ki azért ezek az autók, mondjuk az más kérdés, hogy per pillanat minden paraméterükben azért még a Tesla mögött vannak. Az energetika és szolgáltatás területeken úgy számoltam, hogy betegre keresi magát a Tesla, ugyanis hogyha Elon Musk világhódító tervei összejönnek, akkor ezek lesznek azok, azért erőteljes növekedésre kell, hogy számítsunk. A modellem szerint a Tesla jövőbeni üzemi tevékenységének a marzsa egy 14% körül alakul, így néz ez ki különben más cégeknél is, figyelembe véve, hogy itt ugye sok vasat kovácsolnak, meg akkumulátorokat gyártanak, azért szerintem egy ilyen reális megközelítés. Mindezekhez a már említett robusztus növekedést társítottam, valamint elég alacsony kamathoz mértem cég jövőbeli szabad pénzáramait, ami ugye szintén sokat dob a céláron, és így jött ki a 435 dolláros fair árfolyam. Ebben az egészben azért több feltételezés van, és mindegyik esetében ugye a Tesla javára döntöttük el a kérdést. Ott van például az akkumulátor ugye. Azt gondoljuk, ilyen számokat feltételezve, hogy a Tesla nagyon sokáig fel tudja tartani az előnyét így akkumulátor fronton, mondjuk a folyamatosan feltörekvő kínai BYD-vel, vagy a CATL-lel szembe. Ami szerintem abszolút nem biztos. Például az 1 millió mérföldes akkumulátor terén a Tesla együtt dolgozik a már említett kínai CATL-lel. Azt is feltételeztük, hogy ugye a konkurens autógyártók azok továbbra is impotens bénák maradnak, ennek szerintem megint kicsi az esélye, sokkal inkább nagyobb a valószínűsége annak, hogy a lemaradásokat fokozatosan be fogják hozni. Valamint azt is feltételeztük, hogy a önvezetés terén, így a szoftveres megoldások terén a Tesla lesz a piac egyik meghatározó, vagy tán a meghatározó szereplője, itt azért megint vannak komoly szereplők. Ott van ugye az Intel-es Mobileye, amely például a kínai NIO-val működik együtt, vagy ott van a Google-es Waymo, ugye az Uber is játszik talán még, meg hát a sok kínai cégről ne is beszéljünk. Szóval én szeretem a Teslát, szurkolok nekik, és tény, hogy van most per pillanat egy jelentős versenyelőnyük, de én azt gondolom, hogy ez a verseny a jövőben csökkenni fog, így a verseny mindegyik területen, ahol a Tesla ténykedik, meg lényegesen erősödni fog. Mindezek ezt a nagyon optimista szenáriót megkérdőjelezik, épp ezért én a Teslához, megmondom őszintén, most nem nyúlnék. Aminek az az oka, hogy ez a mostani árfolyam is már a piszkosul, de piszkosul optimista szenáriókat árazza, így szerintem a részvénnyel kapcsolatosan. Jó, de hát az árfolyam föl lemozog? Ott vannak az aktív kereskedők, trédelők. Nekik meg azért rossz a Tesla, mert olyan borzasztó nagy mozgások vannak benne, hogy így a veszteségvágó stop megbízást az piszkosul messze kell rakni, és így nem biztos, hogy a hozamkockázat arányok kijönnek, ezekről különben részletesen olvashatsz a Sikeres Kereskedő című bestsellerbe. És igen, így a Tesla kapcsán tudom én is, hogy szeptember 22 lesz a nagy nap, az akkumulátor nap, amikor bejelentik minden bizony lesz a már említett 1 millió mérföld élettartamú akkumulátort, sőt, olyat is mondhat Elon Musk, hogy majd egyszer, 3 vagy 4 év múlva jönni fog a 400 wattóra per kilogrammos akkumulátor, ami tényleg hatalmas előrelépés, ugye most a Tesla 3-ba ugyanez a szám, ez 260 mindesen. De ezeket, amiket most mondtam, ezeket már szerintem mind beáraszta a piac. De haladjunk tovább, a mostani árazás mellett van még ilyen távoz tőlem sátán részvény, ilyen például az Apple és ilyen a Microsoft. Megmondom őszintén, lényegesen lejjebb kéne kerülni még mindkettőnek, hogy egy kicsit megdobogtassák az én szívemet. A nagy tech részvények közül szerintem a Facebook a legolcsóbb drága részvény, és itt még szerintem óriási árbevétel növekedési lehetőséget tudnak találni a Facebook, Insta, WhatsApp trió esetében. A Facebookot különben nálam a Google követi. Szóval, hogyha valaki most akar menő technológiai részvényt vásárolni, akkor azért valljuk meg őszintén, komoly kihívással néz szembe az illető. Ugye vagy most így fejest ugrik, és így rohadt drágán vesz egy jó részvényt az illető, vagy pedig azt mondja, hogy jó van, ezeket a részvényeket hagyom, ez a vonat már elment most, és inkább a sokkal kockázatosabb, új, feltörekvő technológiai részvények tájékán kotorászol, avagy pedig hát, ha dősz a székben is válsz, és azt mondod, hogy jó, ez majd egy csökkenő hullám, majd azt meglovaglom, és különben előbb vagy utóbb biztosan lesz egy csökkenő hullám. Ezzel a várakozással az a gond, hogy azért a legtöbb embernek ez úgy nehezére esik. No, hagyjuk ezt a sok negatívkodást,
nézzünk egy feltörekvő technológiai részvényt, ami természetesen nagy kockázatot hordoz, de hogyha összejön a buli, akkor meg nagy nyereséget. Ez pedig nem más, mint a Slack, amely a Microsoft Teamshez hasonló szolgáltatást nyújt, cégen belüli kommunikációt, chatet, videokonferenciát, mindenféle dokumentum továbbítást, projektmenedzsmentet tesz könnyebbé. A cégnek nem így jött ki a második negyedéves eredménye, a várakozásoknál jobb lett, nőtt az árbevétel éves alapon 50%-kal, és így az árbevételt illetően így kétszemélyű növekedés várnak az elkövetkező években, jövőben vagy 30%-ot. Jöttek az új ügyfelek szép számmal, a meglévőek mellé, különben főleg ilyen tech cégek szeretik a Slacket, mármint hogy tech cégek használják a szolgáltatását. Ha a cég éves eredményét nézed, a fél évkor véget ért pénzügyi évet, akkor a veszteség drasztikusan lecsökkent, sőt most a második negyed évben, hogyha nem a szigorú amerikai számviteli szabályokat nézzük, akkor a nullszaldót is elérték, ami egy feltörekvő cégnél azért jobb szép eredmény. Optimista elemzők szerint különben a cég már akár 2021-ben is nyereséges lehet, ezen az ábrán még ilyen 2022-23 környékére vártak nyereséget az elemzők. Cash különben van a cégbe bőven, tőkével nem lesz gondjuk. És tessék, mindezen csodálatos dolgok ellenére mégis beszakadt az árfolyam, amint kijött a második negyedéves eredmény. Ugye ennek egyik oka az, hogy a számok jók voltak, de azért nem voltak olyan eszméletlenül jók, nem okozott olyan gigászi pozitív meglepetés, mint amihez sokan hozzászoktak, például a Zoom esetében. Valamint a kiszámlázott szolgáltatásoknak a volumene az kicsit elmaradt a vártól. Ugye a Slacknek a legnagyobb kockázata az, hogy egy bazi nagy behemottal konkurál a Microsofttal, meg egy kicsit így a Google-el is szembe megy. Amúgy különben így a Slack versus Microsoft Teams esetében így az arányok azok nem mozdultak el. Hát ugye ennek van pozitív meg negatív olvasata is. Jobb lett volna, hogyha a Slack az így elkezdi lezabálni a Microsoft piacát. Egyelőre ez nem történt meg. Ami különben a termékek árazását illeti, a Microsofté az egy kicsivel olcsóbb, azt mondják okos emberek, akik használták mind a kettőt, meg olvastam különböző kritikákat, hogy a Slack az felhasználóbarátabb. Ez a Slack egy olyan részvény, ahol lényegében jövőről szól minden. Hogyha valaki ebbe belehisz, akkor az én világom szerint a tőke 1 vagy max. 2%-ánál többet nem érdemes beletenni, hogyha összejön a dolog, akkor lehet háromszorozni, négyszerezni, nehogy Isten ötszörözni is akár, ha meg nem jön össze, akkor a pénz nagy része megy a levesbe. Én különben így hagyományosan szeretek a kicsi feltörekvőnek szurkolni a nagy behemóttal szembe. Nekem tetszik a sztori, de, mint mondtam, ez egy kockázatos játék. No, a mostani videóknak a végére értünk. Remélem hasznos volt, segített számodra. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, amiben tetszett. Feliratkozás, like, nyomd meg a harangocskát, osszad meg a videót, az mindig jól jön. Valamint írd meg véleményedet kommentként, hogy szerinted a tech részvények azok elszálltak, nem szálltak el, meg te melyiket vennéd, melyiket adnád. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!